Szia, Andrejcsik Gábor vagyok, üdvözöllek az Alpha Premium Cashflow programot bemutató sorozatunk 5. részében. Az első 4 részben végigvettük a regisztráció folyamatát, és most elértünk odáig, hogy beléptünk a felületre, és elkezdjük használni a programot. Mielőtt nagyon belevágnánk a használatba, javaslom, kicsit ismerjük meg jobban, hogy mit is látunk ezeken az oldalakon, vagy mit látunk. Legfelül kezdhetjük egy óra, egy visszaszámláló órát látsz, ez 10 percről indul, és amikor lejár, akkor kiléphet a programból. Ennek biztonsági okai vannak, hogyha valamiért felállsz a géptől, elmész, akkor ne üljön oda valaki más és pattingassa szét a te remekül megtervezett hónapodat. Itt bal fölül a felhasználót látod, aki be van jelentkezve, ez ugye jelen esetben én vagyok. Ugye itt nem tesz különbséget abban, hogy éppen a feleséged vagy a gyermeked lépette be, de mivel egy felhasználó névvel és jelszóval kezelitek ezt a programot, így mindig ugye a te nevet fog látszani. Mellette a kerítjeid száma látható, erről később egy külön videó fog készülni, pontosan mire is jók a kritek, úgyhogy erről már ott bővebben láthatsz többet, és még egy kis menü az a Facebook oldalunkra mutató kis link, amire ha rákattintasz, akkor a Facebook oldalunkon találod magad, és javaslom, hogy ezt, ha még nem tetted, akkor nyomj rá a kedvelés oldalra, kedveled az oldalunkat. A legtöbb információs újdonság ugye ott fog először megjelenni. Aztán, amit szintén még láthatsz itt folyamatosan, ez az aktuális havi cashflow, a célokhoz szükséges cashflow, a tervezett havi cashflow és az aktuális egyenleged sorokat láthatsz. Az aktuális cashflow az a jelenleg aktuális hónapban, hogy éppen hogy állsz, és itt látod azt, hogy mekkora összeg áll még rendelkezésedre a hónapban. Itt a következő, a célok alapján mekkora összeg megtakarításra van szükséged. Ugye itt már ha még kezdtek, akkor egy gyermekesküvőt és a biztonsági tartalék összerakását állítjuk a célként, és ennek ugye ennyi a havi szükséglete. A tervezett cashflow, ugye ez pedig az, hogy a tervek alapján, úgyhogy a havi terveknél állítottunk össze, mekkora megtakarítást kellene elérned, ami jelenleg így jónak is tűnik. Az aktuális egyenleg pedig az, hogy jelenleg mennyi pénzed van az összes egyenlegben megadott oszlopon, vagy soron, bocsánat. Lássuk az egyenlegeket. Az egyenleget menüpont igazából a regisztrációkor, valamint a havi nyitáskor tudod ezt megadni. A hónap során összességében csak ugye alapvetően nyomonkövetési lehetőséged van, illetve újat tudsz szükség esetén megadni. Tehát itt ugye ezeket látod, itt nincs különösebb felület, tehát ezeket így látod, hogy éppen mik vannak. Következő menü a célok menüpont. Itt szintén láthatod a céljaidat, amiket megadtál. Itt szintén egy kicsit bővebb, mint a regisztrációkon láthattad. Az aktív célokat látod legfelül. Ugye ez jelenleg a gyermek esküvője, illetve a biztonsági tartalék, dátumokat mindkét esetben látod. Bal oldalt láthatsz egy ilyen kukára hasonlító kis ikont, ezzel a adott célt törölheted, hogyha úgy látod jónak. A másik végén a cél félretétele gombra kattintva a célodat inaktívvá teheted. Például nincs elegendő havi bevétel ahhoz, hogy egyszerre több célért is küzdj, vagy pedig csinálhat úgy is, ami szintén egy jó ötlet szerintem, hogy folyamatosan, hogyha valamilyen pénzügyi célot fölmerül, például le kell cserélni a hűtőszekrényt, vagy nyaralást terveztek, akkor ezeket itt bármikor tudok rögzíteni, és épp aktuálisan be tudod állítani, hogy melyik célért szeretnél küzdeni. Amikor itt ugye lekattintottál, akkor a mentés gomb áll még a rendelkezésedre. És végül a cél teljesítése gomb az utolsó. Ezt pedig akkor
válik aktívvá, akkor amikor a szükséges pénzeszközzel rendelkezel, ha sikerült elérni a cél összegét, akkor erre rákattintasz, és bekerül a teljesült célok közé ide alulra. Egy inaktív célt természetesen bármikor aktívá tudsz tenni, amennyiben erre a gombra kattintasz, akkor már is újra az aktív célok közé kerül. Ez szintén fontos, hogyha egy célt inaktívvá teszel, akkor ugye változik a havi szükséges összeg, tehát innentől kezdve ez itt fönt is realizálódni fog, amint látod. De menjünk is tovább. Következhetnek ugye a havi tervek. A havi tervek kapcsán ugye itt egy teljesen rugalmas terület, tehát itt bármikor tudsz új bevételt, új kiadást fölvinni, ami épp aktuálisan, tehát gyermeket születik például, akkor ott kapsz különböző akár állami támogatásokat, vagy adott esetben még akár a várostól vagy a falutól, ahol élsz, ők is adhatnak ilyen pénzügyi támogatást. Ezt be is írhatod, hogy egyszeri állami támogatás gyermekszületésre, vagy bármi ilyesmi, akkor azt meg tudod tenni, de tényleg negyedéves prémiumokat kifizetnek esetleg a munkahelyeden, hogyha olyan van, vagy bármi, ezeket tudod itt tervezni, törölni, hogyha valami éppen eltűnik, vagy már nincsen rá szükséged. Új tervet, bocsánat, ugye szintén új kiadási bevételi tervet az új gombbal, hogy ezt bemutattuk, regisztrációnál már ugye láthattad, tehát ezt végén azt nem mondom még egyszer, és a mentés gombot se felejtsd el tulajdonképpen. Új oszlopként megjelent az előző tény. Ez az oszlop igazából a második hónaptól lesz majd aktív, vagy akkor fogod látni, tehát januárban. Például amikor itt ugye összegez meg fog jelenni, tehát amikor megérkezik a feleséged fizetése, azt így előzíted, és látni fogod, hogy ténylegesen a 100 000 forintos tervezett fizetéséből meg 102.476 forint lett, akkor az előző tényként majd itt fog ez szerepelni. Az aktuális havi terv ugye az azt jelenti, amit éppen fölvittél, tehát ezt te adod meg, és tudod is bármikor módosítani. Az aktuális havi tény, itt pedig folyamatosan tudod figyelni, hogy éppen hogy állsz, hogy mik jöttek be a hónapban. Hát amikor ugye megérkezik, beírod, és ez pedig itt fog megjelenni először aktuális havi tényként. Végül pedig egy százalékos oszlopot látsz, ez pedig ugye az aktuális állapotod, a tény és a terv egymáshoz képesti százalékos viszonyát mutatja. Tulajdonképpen a kiadásoknál ugyanezeket látod. Van lehetőséged szűrésre, tehát akár személy szerint is szűrni, típus szerint is tudsz szűrni, ugye most nagyon kevés van megadva, de például, hogyha ez a kiadásoknál lehet érdekes, hiszen valószínűleg élelmiszert a hónapban több alkalommal is vásárolsz, akkor szépen ki fogod tudni szűrni ezt típus, altípus szerint is akár. Úgyhogy erről úgy gondolom, hogy nagyjából ennyit célszerű tudni és elmondani. Tehát ez igazából akkor válik látványosabb, amikor teljesen ki fogod majd tölteni, teljesen ki lesz töltve. A következő az események fül. Erről egy külön videót fogok készíteni, úgyhogy itt ezt most csak érintőlegesen látjuk, hogy egyébként itt egy ilyen fül is van. Úgyhogy ezt majd tényleg egy kicsit egy másik videóban erről lesz szó bővebben. A következő a kimutatások. Itt gyakorlatilag különböző féleképpen meg tudod nézni, hogy az aktuális bevételeit, kiadásait, tehát akár tortadiagramon is, akár oszlopdiagramon, vagy összesítő táblában, amit épp itt látsz, hogy meg tudod nézni a bevételét és a kiadásaidat. Ez ugye szintén akkor lesz majd látványos, amikor több adat fog szerepelni a táblázatokban, úgyhogy nagyon szintén még fogunk, itt most ugye nem látványos, de ennyit fogsz tudni itt látni tulajdonképpen, bármelyiket tudod aktívvá vagy inaktívvá tenni, hogyha bekattintod mellette a pipát tulajdonképpen.
Jó, erről a részről ennyi. Beállítások. A beállítások profil oldal. Kezdjük, itt látod tulajdonképpen a nevet, a login nevedet, úgyhogy be kell ütni a belépéskor, a megadott e-mail címet, itt megadhatsz telefonszámot, jó, tehát ezeket megtudod, itt lehet állítani, hogy kérsz-e hírlevelet, vagy éppen nem kérsz hírlevelet, és az oké-val a módosításokat tudod aktualizálni. Az e-mail cím ugye átírható egyébként, tehát hogyha a regisztrációhoz használt e-mail címmel nem használ, vagy megszűnt, akkor tudsz megadni újat, és értelemszerűen akkor oda fognak érkezni. Login név nem módosítható, ezt a névket, amivel az elején megadtál, ugye az meg is fog ugyanígy maradni. Jó, lépjünk tovább, akkor a személyek. Itt szintén tudsz fölvenni új személyeket, aktívá, illetve inaktívá fogod tudni tenni őket, amennyiben szükségesnek látod ezt. Ahogy a regisztrációs videóknál ugye említettem, törölni ugye nem tudsz személyeket, de inaktívá vagy aktívá bármikor tudod tenni. Itt szintén, ahogy mondtam, itt tudod változtatni, itt bármikor tudsz megadni e-mail címet nekik, és a hírlevél, illetve a havi riportok küldését szintén itt tudod módosítani. Oké, haladjunk tovább. Jelszómódosítása teljesen egyértelmű, ezt is megnézzük, a régi jelszavarat beírod, és adhatsz meg újat, hogyha úgy gondolod, hogy valami oknál fogva erre van szükséged, akkor ugye ezt fogod tudni megtenni. Meghívó. A meghívó küldését majd szintén egy későbbi videóban fogjuk elmondani, illetve a kreditvásárlásról szintén egy későbbi videóban lesz majd szó, de ezeket szintén itt tudod elérni. Jó, illetve még egy gombot nem érintettünk itt legfőbb, a kilépés gomb, erre ha rákattintasz, akkor értelemszerűen kilépsz a programból, és a nyitó felületre fogsz jutni. Rendben, a mai videó ugye ennyi volt, legközelebb az események rögzítésével fogunk foglalkozni, úgyhogy addig is szia!